bedobom a gúnyát, császárnak ruháját, visszaveszem azt, mit úgy hívnak szabadság. Dolmányom gombja fényesen ragyog, újból az lehetek, ki igazán vagyok. Velünk van hát Jósa, szegények barátja, visszatért hát Jósa, a betyárunk királya. Kedves van hát Jósa, szegények barátja, visszatért hát Jósa, a betyárunk királya. Belepillanthattunk, meg kaptunk már egy kis ízelítőt az utolsó betyárból ma reggel is, és most azt hiszem, hogy eljött végre a pillanat, amikor. Na hát én rögtön akkor róla közbe fogok szólni, hogyha itt van Nóra és itt van Tibor, akkor nem lehet utolsó betyár, akkor lesz abból még egy kis betyár, vagy szóval milyen történet ez? Akár lehetne, igen, mert hogy igaziból a bakonyi betyárok legendáját dolgozzuk fel, de természetesen egy meseszerű változatban, és nem akartunk semmihez hasonlítani, nem elvéve az alföldiek Rúzsa Sándor szeretetét, éppen ezért nem sobrióskázunk, nem Rúzsa Sándorozunk, csak egyszerűen jóskázunk és rozizunk. Hogyan lehet pozitívként beállítani ilyen... Hát szóval mégis egy bűnözőről van szó, ne nézz rám ilyen csúnyán. Na jó, de a betyár az egy más kategória. Jó, van ennek egy ilyen Robin Hoodos vonala? Így van, nagyon, nagyon jót mondasz, ugyanis az volt a célunk Márkos Attila barátommal, a Lovas Színház igazgatójával, aki egyébként nagyon furcsa módon a darab írója is. Az volt a célunk, hogy a magyar Robin Hood, a magyar Zorro, a magyar Störte Becker és ausztrál és különböző amerikai nagy western hősök után most legyen nekünk is egy hazai hősünk, nem kell messzire menni, tényleg itt voltak a betyárok, és azt a kérdést feszegetjük a darabban, és ezt az Attila nagyon szépen megfogalmazta a forgatókönyvben, Márkos Attila barátom, hogy hol van a jó és a rossz határa? Elárulja a társait, eladja a lelkét az ördögnek, de a végén az Istentől bocsánatot kér, visszaáll az igazság ügyéhez, visszaáll a magyar néphez, és már a végén a darab vége felé őket szolgálja, és így az Istentől megbocsájtást nyert. Tehát a Bitófán ugyan Bitófán végzi, illetve szíven lövi magát természetesen, mint ahogy a nagy betyár legendák végén, igen, de az Istentől megbocsájtást kap, és a mennyországba kerül. Mindeközben, Rozi, mi az, amiben segíteni, támogatni tudja? Mi az, amitől óvja? Hát ez egy érdekes kérdés, ugyanis a darabban van egy nagyon érdekes fordulat, amiről ugye Rozi igazából nem is tud, hogy ő az, aki elárulja Jóskát, és így a bíró kezére adja, de ez mind úgy van megoldva, hogy erről igazából Rozi nem is tud. És hát ugye utána ebből lesz egy nagy veszekedés Jóska és Rozi között, de hát ugye természetesen a végén kibékülnek, és hát azt a szerelem, amit már gyermekkorukban egymásnak megfogadtak, az ugye a végén ugyanúgy be tud teljesülni. Ez egy hatalmas nagy produkció, nagyon sok emberrel, nagyon sok lóval. Így van, mint valahányszor a pirotechnika, a Lovas Színház nézőinek most is azt ígérjük, hogy tényleg őrült nagy látványok, közel 80 szereplő itt, a lovasokat, a szekereket, a statisztákat, a kaszkadőröket, mindenkit beleértve. De ez attól speciális téma, és azért szeretjük már most jobban, mint az előző témáinkat, akár egy lányvásárt, ami szuper, csak az egy amerikai témát dolgoz fel, hogy ez a miénk. És abban a pillanatban elkezdtük próbálni, már éreztük, hogy úristen, az acsikósok, agulyások, ugye ezeknek a dalok. És a zene is hozzátesz? Igen, tehát a magyar népzenéből táplálkozik, és itt hadd említsem meg a Szűcs István zeneszerző nevét, aki ugye a Kormorán együttes egyik frontembere, fő zeneszerzője. Csodálatos népzenei motivumokból. Tényleg azt kell, hogy mondjam, hogy egy igazi új magyar rockopera van születőben, és mi magunk is nagyon élvezzük. Abban. Erre bolják a közönséget? Olyan nincsen? Nem lesz? Hogy... Olyan nincs, de lányokat majd rabolunk. Lányokat? Ennyi. Július 20-21-22 Komárom Lovas Színház, ugye?